Itt is vagyunk? Tökéletes, tökéletes. Szia, horror! Na, várjál. Már megjavítottam a kerekeket. Stére. A sofőr ekkor úgy megüti a nőt, hogy az azonnal összeesik. Geci, hogy ez a videó, te hülye. Jó, megyek föl, mindjárt küldöm a izéket. Közben Csegó megint valamit küldött nekem. Ez mi? Ja. A felkapós hülyeségek. Beraktad a karácsonyfát a nevedbe? Én is berakom most. Gyerekek, aki nézi a streamet, most legyen egy új hagyomány együtt. Bazdmeg nem tudom beállítani. Várjál? Elsőnek szétküldöm a meghívókat. Meg mindjárt váltok zenét, meg alert listát, meg ilyeneket. Create lobby, meg át kell állítanom a játékot, meg minden. Create lobby, várjál, szétküldöm a meghívót. Azt mondja, hogy... Jó. Oké. Elküldtem a meghívót. Na várjatok! Akartam valamit csinálni, azt mondja, hogy első körbe átrakom horrorra. És tényleg nem volt rajtunk, hogy... Horror. Demonologist. Így. Jó. És akkor a következő lépés... Üdvözöllek! Üdvözöl... Készen álltuk, uram. Engedte be az ingatlanos, bazd meg már megint ide! Nem tudsz szerezni egy Készen negyedik álltok, ember? uraim. Küldjem a villámnak a meghívót? Kinek küldjünk Küldjük meghívót, őket. Andrew? Küldjél már valakinek meghívót. Te ki tudod másolni a szoba meghívót? Kinek? Ja, küldjél. Küldjél mindenkinek, akit csak ismersz, és van demonologisztja. Hát azért Na, nyilván a nem pumpás mindenki. Nexinek is küldj egyet. Kinek? Villám Gecinek? Várj, küldök neki. A Hűha. pumpás Nexinek egyet küldjél. RP Live most lett vége. Mondjuk nem RP volt. Nem rossz. Nem. Na várjatok, azt akartam nektek mondani, hogy most együtt állítsunk be itt valamit a streamen, és azt akarom, hogy ti is megtegyétek. Ki ez a kis dög? Várjál. Mutatom, hogy mit akarok. Várjál. Nem. Várjál. Mindjárt mutatom, mindjárt mutatom. De nem tudom kimásolni, geci. Na jön a Villámszki, küldtem neki a meghívót. Várjál. És kimásolta? Itt vagytok. Nem tudom kimásolni, Erre van egy bazd meg. válaszom. Méghozzá ez. Nem ellopom a táskát, Ez jó. Várjál. Én ellopom a táskát, testvérem. Várjál. Jó, sikerült. Sikerült, de nehéz szülés volt. Mi a fasszal keresünk magad, nem emlékszem már. Na! Mutatom, mit kell csinálni, gyerekek! Ranglevétel frakció jam szobába mutatom. Veszek egy ingatlant. Karácsonyfát rakjátok a nevetekbe! Karácsonyfát rakd a nevedbe! Rakd be! Nem hiszed el nekem. Rakd be a nevedbe a karácsonyfát! Fényképezzél! Fényképezzél! Őt is fényképezzél! Én ellopom a táskát, testvérem, nem hiszed el nekem. Na várjál! Ezeket az erőltetett poénokat kapcsoljuk ki. Miért? Jön a Villámszki is. Tényleg? Ingatlanos? Veled mi a fasz van? Várjátok, leveszem a zenét. Menj. Várjál, azt mondja, hogy... Ingatlant. Hol van a izé? Mi kell még nekünk? Mit megyünk? Melyik pályát egyáltalán? Még nem tudom, várj egy kicsit. Default. Jó, beállítottam az alerteket is. Na meg vagyok! Jön a villám? Akkor őt még megvárom. Aha. Őt még megvárjuk. Melyik pályával kezdjünk? Van. Legyen az iskolán, ti tudjátok, hogy kell megcsinálni? Persze, ne De viccelj. az a De az, tekerős szar, az a nem? tekerős, igen, de azt ti tudjátok, hogy kell? Mert ha nem, akkor... hogy ide fordulod az ingatlan. Akkor megint Én még nem próbáltam. Akkor hospitallal kezdünk. A hospitalt a múltkor megcsináltam, le kell lőni a csávót a végén. Az jó lesz a hospital? Mehet. Jó, bejelöltem, akkor megvárjuk még a villámot, 30 más... Itt van, nézd, itt a Bodri. Itt a Nimrod, úgy hívják a kutyát, hogy Nimrod. Nimrod a király. Az a neve.
Vagy mi legyen a neve? Hűha. Vagy Jurinak Szerintem hívják. Juri. Féked legyen fék. Meg kéne tanítani, hogy valaki egy biciklét. SKTT egy féke. Rediz már egyet. Teljes Közben fék. bepakolok amúgy. Ez az a pálya, ahova Rediz? kell, aha, kell, hozok kamerát. Tripodot hozok. Már végét. Ez az végre villám. Itt Úristen. vártunk már téged, bazd meg egész nap. Villám, én itt vártalak. Gondolom. meg. Itt vártunk villám. Itt vártalak. Újévi stream lesz, biztos. Tripod kamera, hozok egy Jó, crucifixet. Jó, én kész vagyok, Vagy dobok neked bepakoltam. valamit. Flashlight, Mehet! Pakoljak be a lambot? Rediz inkább villám! Beraktam ebben. Rediz, pumukli geci. Ready. Látod már, hogy Ja. intézek az ingatlanost? Itt az izében. Én veszek seplámpát. Az ingatlanos. Már benne 4. Na gyere! Kopaszra csinálom maga, ez a tiszta Schofield. Na menjünk. Jó. Üdvözöllek. Ki a Kórház? faszom hozott 2 kameránk is van, bazd meg, az nem overkill egy kicsi? Egyet én is Ez kicsit raktam. hülye. Az egész jó Isten. amúgy. Jön Ja, össze. hogy? Egész durván bepakoltatok. Ki volt az a droid, akinek olyan hangja volt, mint egy 60 évesnek Huminnál? Rád gondolnak, orosz? Ki volt az az öreg faszi a Huminnál? Ki? Neked mondja. Darkus amúgy nem akar menni? Darkusnak nincsen demodologisztja Na szerintem. menjünk, kapjuk el. A Jokert is be akartam szerelni a demodologisztbe, de Hát, Joker, ez nem. Joker az be van szarva, meg van illetődve. Én ezt nem jövök én. Ezt a Warcraft Én ezt nevezeti hol- játékot hol nem jövök ismerem. Minecraft vezet. Ezt a Minecraftot nem ismerem. A cég szokták ezt játszani. Van demologisztem, de nem tudok játszani. De mi? Hát csak meg kell nyomni a W-t és mész előre. Darkus, mi navigálunk. Milyen lehet, mikor megijed a Darkus? Kurva élet! A kurva élet. Kurva életbe! Fordította orosz gyerek, az a pumpás Nexi. Várjál, először nézzük meg a segjuk szobát. Essünk túl rajta. Itt kell összerakni a huminosztót. Ingatlanos Nézed közben a falat, hogy mennyit becsülsz erre az ingatlanra. Hát én ez 50. Kezdő, licit lépcső, micsoda rá? Licit lépcső, micsoda? Amúgy 40 nincsen, millió nincs volt. itt. Hőmérő, mit ír a hőmérsékletmérő? Semmit. Az megint a 40 folyos... fok. Akkor megint a folyosón lesz. Mondom, a standard helyen. Amúgy tényleg mostanában csak oda bassza le. Ideges vagyok. Ezt a játékot. Mi az a féregjük a falba? Ott néha vannak ilyen random eventek. Vezetek, ő meg tudod? Itt Keményed az ingatlanos. Várj, itt is van egy szoba. Ingatlanos, miért föl? Menj be, miért föl? Vigyázzatok, menjetek. Amúgy ezt még én sem Menjetek. tudtam ki soha, nem is tudtam, hogy itt van egy szoba, geci. Hű, de- Hallod, lehet, hogy egy csomószor itt van az utolsó sózsák, amit mindig kerestünk egy óráig. Most, hogy Jó találtunk tudni. ki plusz egy szobát. Ott a voodoo baba. Villám, szurkáld meg? így. De amúgy Hát. meg, ne, villám, Megszurkolom én neked. Villám, ne. Itt van egy. Mit mondott a Dante-nak az admin, aki elkussoltatta? Nem volt benne egyik ötök se az esetnél? De én ott voltam, de nem tudom. Nem emlékszel? Játékos... Kussolj már, bassz meg, ezt én intézem. De ez csak nem így volt. Ja, de itt mindig. Csak nem így volt. Nem akarom intézni. Kussolj te faszopó, ezt én intézem! Kussoljál te faszopó! Mondom neki, nem mondok. Azt se tudod a szabályzat micsoda. A piros körbe lehet lőni. Kussoljál, nem is így van. Kussoljál, nem is így van. Dante és Ruben voltam. Aha. Négyes! Akkor itt van. Eléjezted. Az biztos. Kirohad a szellem! Dante és Ruben! Azt én intézem! Fényképezzé! Várj, ahaj, itt van. Mit látsz? 9 Se te fok. akarod intézni. 9 9? fok. Akkor itt keresd a falon a izéket, a geci foltot? Ott van Ingatlanos fasz. 9 fok. Ingatlanos. Van már 5 fok. Hú, bazd meg, anyád, te hideg van! Hú, bazd meg! Anyád, ez mit? Ja. Where are you from? What is your nationality, genderity? Can you do some to...
Tortilla, ja. Jó. Santos. Do you Santos like the Tortilla. FC Santos Football Club, eh? No. Neymar, Neymar Juniors. Hát nem Kapcsol, beszélünk. melyik őtök kapcsolgatta le a lámpát amúgy? Tudja, hogy a villám az. De hogy is? Megbasznak a sötétbe vörös sajú. Itt van valami fold. Hol? Tényleg? Hol? Gyere, nézd be. Mi? Azt csak te látod. Csak te látod, te hülye. Hogy oda Ja, hátgetsz látod. egy centire a faltól, bazd meg a hülye! Ezért gondolod, a Frankfurt. Itt van fenn. Mert mindannyian lehet. Ja! Ez mi amúgy? Ja, Mi ez? mi történik? Itt van ebben azt a szobában. Ott valamit csinál, megy már ajtó! Itt evente. A ötös! Ötös! Tőzs. Azt a kurva. Le is dobom, Akkor úris. nem földsz. Aha, elmefőtt. What is your name? Hello. My name is Deutsch Tamás. I think you need to send more funds to Hungary to build the vonatrails because Ilyet nem mondj neki, ideges lesz. the trains are slow to reach the Balaton inside on at it. The Balaton is violent here and I don't think this is gonna reach the Hungarian rail line. And we need more funds from the European Union. We need more funds to Fagyban. buy horses to Viktor fagy. Orbán. Nincs semmi. What is your name? You little shit! Várjál, hozzuk be a többi cuccot. Van még valami a kocsiban, amit be tudunk hozni egyáltalán? Nem, villám már behozott. Semmi olyan, ami kell. Várjál Várjál, csak. ne lögd! Itt majdnem nulla volt már. Ne Ugye rögtös. fagyasztott. Jaj, ember. Kiverted majdnem Olyan- a kezemből a izét. Nem is lehet No, várj, kiverni. egy-két fok van. Add Hát ide! de így mozgott. Ott nulla, várjál, mindjárt fagyos lesz. Add ide! Tényleg is a ott fagyos. is van! Ott a fagyos, megmondtam, majdnem Várjál, szilárd vagyok fingerprint bezd lehet, canvas lehet, Jó, ESG ez lehet, csin lesz. ectoplazma nem lehet, spirit box lehet. Jó, spirit meg. box, Ott vagy a mi az? nyomat is, E, látjuk, azaz, király. nyomat. Fingerprint. Ja, eddig a izé se Ez egy látom. oni. Jó, várjál, nem megyünk sehova, buzi, állj meg, mindenki álljon meg! Jelöljétek be, hogy... Jelöljétek be, hogy Oni ingatlanos bejelölted? Jelölje be mindenki, hogy izé Oni, és azt a keresztet, azt légy Megvan. szíves, azt cseréljük is el akkor, kapsz egy spirit boxot érte, ez az. Jó? És akkor most mondom, mit kell csinálni most, de nem hallom a bónusz, nem jelölte be mindenki. Bejelölte mindenki? De bevélte Be. mindenki. Jó, akkor most a bónusz objektívek sózsákokat kell keresnünk, és összerakni a fegyvert. De És ne egy helyre menjünk mindannyian. hát... Miket tud az Oni amúgy? Ingatlanos, te velem gyere! Scoop, ti arra mentek bozonta! Ti arra mentek Scooby bozonta, mi meg erre megyünk Diánával. Vagy most néztem újra a Scooby-Dookat. Mi ez? Hú, de ijesztő, na menjünk innen. Vettem föl valamit amúgy. Jó, várjál. Hoppá. Ilyen egereket kell gyűjteni csak. Várjál. Kusolj már, te köcsög passz. Gyere a le. cegér. Várj, ők lenn vannak. Gyere akkor erre. Vedd föl az egereket. Mik a futball? Tényleg a patkolj. Menjünk be ide, de Fent gyorsan. előttem. Én vagyok előtted, te hülye. Merre van az? Nem tudom még egyelőre. Nézzük meg a segjük szobába. Várjál, a faszt, erre menjünk csak. Várjál, nem, erre. Merre? Nem tudom, erre. Scoop, ti arra mentek, ti meg fedeztek minket bozonta. Scooby, ti erre mentek, mi meg Vilma és Diánával erre megyünk. És a rohadt Fred mindig elvitte a két pinát magával a faszopója. Most néztem újra a Scooby-Dookat. Az első hármat, Én is néztem amúgy. az 1950-eseket. Azokat a geci Tényleg? régieket. Aha. Jó Kurva régi. jók amúgy, geci. Még mindig rohadt jó. Tök jó a főcímdal magyarul is. Scooby-Doo, merre vagy? We got some work to do now. Scooby-Doo. Scooby-Doo, where are you? Kussoljál már. Hülye ingatlanos. De fölidegesítettél most. Hú, de ideg vagyok. Hú, de ideges vagyok, geci. Most szétbaszom a villámfejét, ha Geci, megtalálom. azt, de ideges. Ott van be, ott kolbászol benne a pumukli. Nézd, Mit csinálsz, Scooby? ott lopja a izét, a ketamint a izé alól, a pult alól. Szurogatja meg. Hol van az a bódé, bazd meg? Hol Hova van a az az patkányt üst? kell Nekem azt bedobni? Hol van az üst? Itt dobhatom? Dobd be a patkonyt! Dobom én is.
Dobd a patkány! Várjatok, még a fegyverről hiányzik a ravasz. Nálam van egy váltámasz. Az tök mindegy, ezt még össze kell, még Töltény. hiányzik a töltény. Kéne a tár, még kéne a tár. Töltény, hiányzik a töltény. Nincs A tár. meg itt valahol a tár? Még hiányzik. Pult mögött nézd meg, a stanozolos pult mögött, ahol a gyúrós vizék szoktak. Nincs ott. Nincs itt. Hát akkor ez kurva jó, most Hátrébb. meg kell... Hátrébb menj, hátrébb! Hátra! Hátrébb. Itt van valami. Megvan? Nincs ott semmi, geci, miről De beszél? az papír. Nagy vagy, ingatlanos geci. Hát csak a papírokat látja. Azt a kurva milyen arc írt be a csetre, hogy felkiáltójelzze a büdös kancikány alsó vonal az a neve. De megijedtem. Ó, geci. Nektek nem jelent meg? Mi? Semmi nem jelent meg, ne szarjál. Itt Nekem van rá- nálam a kereszt. Nem tudom hol lehet. Ez ilyen. Nem tudom így fejből. Voltunk kis szobába. Földön van nyilván. És fehéren világít. Mit a gaci? Nincs itt semmi, bazd meg. Pincébe lesz valahol. Nézzük meg Pumukli a pincébe. Így van. Hú, geci, hol az orosz? Nem látom, bazd meg! Hol vagy? Ja, itt vagy! Hú, alig láttalak, geci, hogy a virágon googolsz, te barom arcú! Hallod, egy ilyen egyszerű, nézd! Így nézed ki! Nézd ide, hol vagyok? Bazd meg, gyere, hülye bazd! Kibaszott, hallod, nézd! Hol vagyok? Elbújtam a vizéből! Most én rád ijesztek, hol vagyok? Pincében nincs semmi. Jó, várj, akkor tuti itt lesz benn. Aha. Akkor az emeleten még meg kéne nézni. Geci, itt nincsen. Az Anyád. emeleten voltunk. Üdvözöllek, büdös! Sok szeretettel. Menjünk vissza, nézzük meg. Ja. De arra úgy, hogy elloptam a biciklidet, létszik. Itt van, megvan! Jó. Hallottátok az effektet? Megyek a stukkerén. Fessül effekt. Ki akar lövöldözni? Jön. Ja, le kéne nem hoztunk fényképezőt. De van, de hogy ne hoztunk volna. Ide jó vagy. De biztos le kell fényképezni? Nem tudom, nézzük meg. Meg kéne néznünk az objektíveket, igen. Meg amúgy is... Nézzük meg, bazd meg. Kell valakinek a kereszt? Ide kidobom, de az hozza magával. Én természetesen... Na mi van Az ilyenkor? ingatlanos. Dobjál le valamit ingatlanos, jó? És hogyha baj van, akkor hozzad meg különben... Olyat talált, baszok, get! Vigyen a gyér! Hogy kell használni? Villámnak, kurva anyádat! Olyan hangosan beszélsz, bazd meg! Pusolj! Zsaj. Fél 60 Tomikát a kurva életben. Patkány! Mi tényleg? Még kell patkány. Akkor dobjuk be az orosz. Geci, azt nem hoztunk, bazd meg. Akkor menjünk a gecibe. A faszom... A kurva anyád! Mi nem hoztunk patkány. Nem hoztuk patkányt. Menjünk a gecibe. Patkányt Olyan azt patkány hoztunk. hozok. Hoztunk patkányt. Itt vagy orosz. Jó, még egy utolsót hadd lőjek? Engem. Ah, Őt is létszik. fényképező! Őt is fényképező. Faszomat amúgy. Az orosz fajta mikrofon légzés. Azt a kurva. Na mennyi pénz? Erre van az izé borító hülyék. 2600, dur. Geci, és tényleg milyenek ezt húzok Jó a sok. mikrofonba? Jó sok. Kevés lett? Ingatlanos fasz. Keves lett? Hogy csillog a Nagy. fejed, Geci, a sötétbe anyád? Csávon már karácsonyi díszvilágításban van itt. Geci, milyen télapó, Geci, mi a fasz? Anyád, mi a Geci van a csávó fejébe? Bro, karácsonyi dizájnt már felrakta, hallod? A messziről. Na melyik pályára megyünk? Chat? Szerintem kuros. De most volt... Hospital. Az előbb voltunk a hospitálon. De az előbb voltunk a hospitálon, geci.
Megint menjünk egyet. Ki az, aki rakosgatja azt a szart? A funeral home-ot, azt csak a Vari tudja, hogy kell megcsinálni, ti tudjátok? Az, ahol ilyen bizonyítékokat kell keresni a testeken. Menjünk bedlemet? De azt akkor meg kell csinálni a rejtvényt a villámnak. Én benne vagyok a bedlembe. De az kurva szarad a pálya, menjünk bedlemet, de a villám csinálja a puzzle-t. Kúró szava. Nem akarok kuróhoz menni. De miért? Nem tudod megcsinálni a puzzle-t? Villám, meg tudod csinálni a bedlemes puzzle-t, vagy nem? Elvileg meg tudom. Jó, akkor jó. Akkor hozzunk mindent, ami kell. Fotókamera, tripod, hozzak kendő, jó? Minden van. Crucifixünk is megvan, nem? Ja, várja, azt berakom újra. Kalapács nem kell, ugye? Ide nem, ide nem. Jó, ready. Ready, Zorosz. Megint át kell várni. Mit hozzak? Semmit, látom be mindent, te hülye fasz. Mit hozzak, mit hozzak? Mit Bedlemet, aha. Villám intézi a puzzlét. Jó. Bedlem. Hozom a loadoutomat. Valaki hozza a keresztet orosz utánunk. Hogy állod, geci? Az is könnyű. Aj, bazzeg. Bozont hol sírt? Hová sietsz bozont amúgy tényleg? Nem tudsz hallod? Nem tudsz beállítani zöld hajat magadnak? Vagy ilyen barnát? Sátírnia, ne írjuk már át a nevedet Segire. Segi, geci! Tényleg is ilyen zöld pólót, meg barna nadrágot adj már magadra! Jó. Segi, geci, kajak, bazd meg! Jössz a WC-re. Segi, bazd meg! Azt a rohadt kurva eget! Anyád, tényleg! Ki lesz a Scoob? Orosz lesz a Scoobban! Ments meg, bozod! Jaj! Jó leszek Vilmának, bazd meg. Oh. Én akarok lenni a Diana, mert őt akarja mindig megkúrni mindenki. Én akarok lenni a Diana, én dugok a Freddel. Új telefon nem akarsz? Mi a faszért akarnék új telefon? Mit csinálsz itt a vízévirág mögött, bozon? De miért így jó? Honnan tudod, hogy merre? De miért vagy tényleg ilyen fest? Ja, mert nyomja a shiftet, lehet azért. Hoppá, tarókártya. Taró? Hol? Aha. Ja, látom. Nem húzok egyet, mert meghalunk egyből. Na itt mehettek ki, cső. Hello. Kimegyek már, leszedem a gazt. Kimegyek. De nem engedtek ki, nem kell kimenni, nem kell kimenni. Én leszek a szellem a üzéből, a Scooby-Doo-ból. A szamóca szörny. Hú, hol vagy orosz, geci, nem látlak? Ti látjátok, hol az orosz? Hú, bazd meg, hol lehet? Ezt a hülye fasz, geci. Jó, hogy már ne... Hallod, nézd. Várjál. Nem biztos. Nézd. Hú, hol vagyok, geci, látsz? Ez olyan, mint számok, nem? Fel, megvan a fordító. Aj, bazd meg. Mi a faszról beszélsz, bazd meg? Hol vagytok? Miről beszélsz, bozont? Mi a 3 emelet is van? Ja, nem? És az S... Szerintem az Azon ide írva, hogy FZX. X. Manchester United City. Hogy ide fordult, geci? Na, inkább menjünk tovább. Borussia Dortmund van odaírva. Megint elbújtál valahova, te kretén. Geci, te miket csinálsz? Bassz meg amúgy. Te távolba. Azt a kurva, az ingatlanos. Anyád, ebben a szobában még nem is voltam. De amúgy csináljon már valamit ezt. Nehogy Hántól az a hülye orosz itt tűnjök, bazd meg. Hántól! Orosz ott horkant a füledbe, bazd meg. Geci. Hántól. Hol van a szobája, bazd meg? Keressed már, Andrew. Andrew, csináld már valamit, bazd meg! Na, ez tuti, ez a Mi szobája. ez az iroda? De hogy látod, ha valaki bejön az iroda? Hol van az orosz? Nem látom. Ti látjátok, hol van? Bazzak, hol lehet?
Van a francba lehet. A csávó itt Google. Itt voltam végig. Hőmérő? Nincs valamilyen? Hántól? Itt van, nincs semmi. Szia, ez a Bedlam amúgy akkora egy szar az a pálya, nem tudom miért öltetjük állandóan. Mindig elkap a lelkesedés. Hát jó, de mindig elkap a lelkesedés, hogy most megcsináljuk, aztán sosem jutunk tovább, Én geci. ezt annyira remélem. Jó néz ki meg minden, de hát... Hát egy pszichiátria. Mi ez? Anyád, ez mi volt? Ezt ti voltatok? Ez mi ez a fej? Szerintem itt Hogy lesz. igál labdát? Nézd meg itt. Hát itt kitölt egyből. Anyád, itt egy ilyen kakistál. De Úgy hoznék tudom. egy szívószálat, geci. Szorostál? Na. Aha, ezt az égőt robbantotta szét valami, de nincs itt semmi. De nincs itt semmiféle hőmérő. Show us yourself! Do you want to send funds to Hungary? Ott egy fej amúgy. Give us euro. Hol van? Itt. Akarsz körszakát? Hol, bazd meg, ezek Nem virágok, geci. Milyen Ez fej? a rejtvények. Milyen fej? Te hülye? Előttem itt van egy fej. Mi hol? Elküldöm. Mi tényleg? Itt van. Ide. Hol? Beküldtem csoport. Most ezt Stream megnézem. csoport. Most ezt megnézem csak. Tényleg ott egy fej a faszinál? Mi a fasz? Menj már nálam, ez nincs itt. Mi a geci? Ez hogy a faszba? Nézd. Követ az őszhe. Mi a fasz? Így, várj egy pillanat. Anyád. Így, várjál. Mi a fasz? Jön utánad a fej? Ja, követ. Követ az ősze! Hát én ezt nem tudom, menjünk már föl valahova vagy valami. Keresed már Andrew amúgy. És oppa, egy kicsit kezd, de nem. Itt voltunk már? Be vannak zárva az ajtók. Nem, itt még nem. Kantin. Itt a kitchen. Ott a dishwashernek a hely? Na várja, itt nem voltunk, az fix. Ez a konyha a nőknek. Itt nem Mennyi voltunk. krumpli? Ide kéne egy dishwasher. Dishwasher. Ide kéne egy dishwasher. Ti komoly krumplis tésztát lehetne összerittenteni. Ú, de utálom a krumplis tésztát amúgy, geci. Én sem szeretem. Hé, Te szereted, villám? Imádom. persze. Ezért vagy ilyen droid, látod? Bazd meg, a krumplis tésztától. Akkor... Anyád! Mi van? Mi van? Valami bogár hang, geci! Ja, lement a Sanitym szerintem, ami meg fog kattanni. Zárjatok be az egyik ketrezbe! Haló. De hol van a szellem bozon, geci? Honnan tudja? Segíts már bozon, bazd meg! Hát itt amúgy nincs is szellem. Már ilyen sikongatásokat hallok, meg ilyenek. Olyanokat én is hallottam. De ilyen legrosszabb esetben is ilyen 16-7 fok 8. Hát ez kurva jó ez a bedlem. Miért erre jöttünk, hála Andrewnak? Mi lefelé? Mi tényleg? Hol? Tényleg, ott még nem voltunk lent, elfelejtjük. Hol? Ott van a rejtvény szar, nem? Hát ott is nem. Tényleg, még nem voltunk, Geci. Na most mi van ilyenkor? Hogy jöttök ki? Látom a kis lámpáját valakinek. Eljövünk itt Na most mi van ilyenkor? Ilyenkor mi van? Hol vagyok? Úristen, ez milyen nagy itt. Hol vagyok? Honnan jön a hangom? Honnan jön a hangom? Mondtam, hogy itt már szerintem. Hol van az orosz? Hol van a... Bazd meg, geci. Mi ez a kurva? Ja, ez a hülye orosz már megint. Hol van? Hol? Magyaráz a nyomorékfejű! Itt a szellám! És már szerinti! What is your gender? Are you a boy or a girl? Or both. Are you an Antika or a Nosika? Are you a boy or a girl? Or a girl? Pet Kirakta S. valaki, hogy- Az lesz az új neve Andrew, egy Pet S. Nem én. Olyan feszes a segged, Pet S lesz. Ó, ez az. Itt is 5 fok van. Mondtam, hogy már nincsen szerintem. Jaj, itt ilyen 4-5 fok van.
a faszt állsz itt, geci? Dual flip. Mire írtad, te hülye? Mit tudom én, itt valamit Itt csinálnak lesz ők. len szerintem, mert 5 fok környékén van. Koncentrálsz, villám. Én szerintem ezt nem oda kell. Ilyen backseat gaming, tudod? Ez nem úgy kell. Ez nem úgy kell. Nem akarok beleszólni, de lehet, hogy elbasztad, de én nem segítek. Csak mondom, hogy lehet, hogy nem jó. Loptad azt a papírfeszt. Most elolvasom. The goal set up mechanism so that no one will approach the room where his body was, even if they did notice, would you cannot easily enter this room. First you have to solve the contract. Ennyi volt a brit angolom. Menjünk innen. Meddig fogod olvasni, arra beraktad már a Google fordítóba? Ez mi? Most fotózom a Cirinek. Mi van? Hol van a rohadt szellem, Andrew? Itt lesz valahol, itt van 5 fok. 4. What is your name? És nem azért van, mert pincében még ide bemegyek, és egyből 20 fok. What is your name? Ha, 18-20 fok egyből itt a izé. Do some, boy! Get down, boy! Get down, boy. Get down, Közben boy! egy izé van. Ilyen megfejtős fasság. Get down, boy! Nem tudom. Húzzunk innen a picsába. Menjünk innen a fal. Anyád! Ott van mögötted, Andrew, bazd meg! De ne engem! Jó, hál' Isten! Ez az, geci. Jaj, Andrew, a franc egye meg! Na mutasd a lootodat. Hát végképp ez. Mindig engem kap erre. Várjál, amúgy innen jött, bazd, és amúgy a villám az azóta ott áll, és a rejtét csinál. Csávon. De ez mi a faszom? Próbálom megcsinálni. Na várjál! What is your name? Innen jött a fószer. Itt spawnolt. What is your name? What is your gender? Why did you kill my friend? How old are you? Aha, elkezdődött. It begins. Gyere ide azzal a krucifixel, te köcsög, nem ott átcsorogjál? Jó? Vedd, csak legyen a kezedbe, és mikor a hántól, fuss be elém. És ments meg, hogyha az életem múlna rajta. Jó. Az alsó jó, de balaz. Ne okoskodj ott, Andrew, a rejtvédét. Te halott vagy! A halott nem beszél! Szerintem nem jól csinálod. Szerintem nem jól csinálod ezt az egészet. Amúgy ezt az ESG-t is egész faszán lerakta ide az orosz. Nem én. És meg is van. Dig. Kész. És most akkor kiűztük a szörnyet? Elment a zene. Haló. Mi a faszom? What is your name? Kinyílt egy ajtó, geci. Jó, készen van az egyik. Léglám, tényleg megcsinálta? Maradj ott a keresztel! A folyosón! Fedd a keresztel! Mi a fasz? Hallod, elrohan mellettem, és a villámot ölte meg. És én még élek! Ja, Alive! de Alive! Én odaadom ezt a szart. Are you friendly? Ezek után megkérdezem barátságos. Fogd a víz és spirit boxot és beszélj vele. What is your gender? Why are you hunting? Why are you hunting? Why are you a ghost jó here? ez amúgy. Why are you a Azt ghost? tudod, What Beszélj. did to you happen to you? How many euros does a forint worth? Ages. How many euros Do does you a play forint? Fortnite? De amúgy ez nem csinál semmit. Anyám. Ja, Do you speak? basz a kurva kopogás. Hozzuk már be a canvas meg az ilyenek, legalább valami tippünk legyen már. Ajtókat se nyit meg semmit, nincs is ajtó. Mit csináljuk? És nem tudom, szerintem menjünk vissza a kocsihoz és megmentjük az utcainkat. És menjünk haza. Aha, aha, gyere, gyere, gyere! Milyen kurva egyet. Gyere, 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 itt vagyok, gyere! Gyere! Ne gyere! Gyere, itt vagyok, gyere! Gyere, nem félek! Mert az úr velem van! Ed Warren vagyok, és ez itt a Jackass. Gyere, nem félek, mert az anyád ott van! Hú, geci! Itt van, mi az mindjárt elkapta. Nem félek, mert velem van az úr! Az úr Jézus Krisztus, itt van még mögöttem? Látod, bazd meg, hogy leráztam a faszba? Várj. Az úr Jézus velem van.
Az úr nevét feleslegesen a szádra neved. Hol az orosz? Orosz az ott bújik egy szekrénybe, geci, amúgy szerintem még mindig ott ül benne. Itt van lenn valahol egy rohadt szekrénybe. Figyeld meg, hogy még ott lesz benne a csávó amúgy a szekrénybe. Ez tényleg gecét bújkál! Elment már! A rohadt bozon, na menjünk a faszomba, mentsük meg a cuccaikat, az a pálya egy szar. Nem is tudunk még semmit róla, még legalább lenne valami ötletünk, hogy mi ez. Hol a kijárat? Ez a kijárat? Húzzunk a faszomba, megmarad a cuccunk. Soha többet nem jövünk erre a bedlemre. Ezt most fogadjuk meg. Betlehem. Andrew, ne erőltes soha többet ezt a bedlemet. Nem is ő mondta, geci. És akarok nem többet. Andrew, soha többet, ezt a bedlemet, ezt ne erőltes többet, Andrew. 1500. 1500. Nulla. Jó, nulla, nem vesztettünk semmi komolyat amúgy, csak a villámot. Hát nem is. Na várjál. Az komoly. Szegény kirakta azt a szart, az beszól. Jó, melyikre menjünk? Kúró szava? Látom, kijelölte valaki. Ez a kúró szavát. Redizz egyet orosz. Kúró szavára. Berakom a krucifaszt. Meghozok fotókamerát, mert rájöttem, hogy amúgy, hogy ezt hogy kéne hoznunk kb. Mindenhova. Hoztam Még hozzak. Tripod. Mi, felrobbantott termittel a helyet? Redizz már egyet, és hagyd a kutyát. Hoztam termométert. Dik miért van nálam 4 gyertya, geci, azt a kurva? De valaki hülye? Egy fink. Én egyet beraktam. De amúgy tényleg 4 Minek gyertyát, azt vegyetek ki, nem kell annyi gyertya. Dehogy nem, kell a... Ha hülye 4 gyertyával akarsz bemenni? Oké, na amúgy. Jó. Vilám, te hülye vagy? Oh. Menj már, te Jó, teljesen hülye Megvan vagy? minden. Megvan minden mehetünk. Fényképező kamera. Van. Nem, az nincs. Minek Rakjak az? be? Nem látom, Rakjak ezt be? kivette valaki. Rakok be egyet. Mondom, rakok be egyet. Raktam be tripodot. Tripod van benn. Jó, ready. Kamera is van, candle is van, minden van. Most már csak meg kell nyerni. Hát pedig most ráfestettem. A kúró szavát. De nézzük, mit tehetünk. Kicsit az ásítodál. Ennyire ne unjad, te barom arcú. Nézzük, mit tehetünk. Itt nincs Diablo 2 Várj, feelinged, akkor. ilyen akt 3. Tessék, mondjad ön? Ja, ja. Diablo 2 akt 3 feelingem van. Diablo 2 akt 3 feelinged van? Igen? Amúgy igen. Igen? Azt se tudjátok, mi az a Diablo villám. Hogy nem, hogy várd. Él Diablo! Gyertek be. Gyertek be, hogy beengedsz minket, hülye gyereket, te házad! Gyertek be! Gyertek be itt a potátóleves! Adjatok egy kis potátóleves! Eszk. What time is it? Aszk. Baszk! Úristen! Ó, úristen! Ez egy gin lesz, ez egy gin lesz. Így megállapítottad? Ez egy gin lesz! Láttam a szeme színéből, ez egy gin! Ez egy gin lesz! Menjünk át szembe a WC-be. Gyertek be nyugodtan, itt a villemhely. Erre gyere, ne azt az ajtót nyitogasson, erre fáradjatok be, tessék, menjél bozon. Vilma, te is. Gyere Fred! Fred, gyere! Te is menjél be, Fred! Te hogy anyád, geci, hogy kísért át az ajtón, az jávó! Semmi. Menjünk tovább! Azt a kurva! És ne felejtsétek el, hogy a középen spawnolot lehet loopoltatni. Hát ha nem gyors. Aha. Mit beszél? Can you see me? I fucking can't, you bitch! De amúgy itt lesz, itt lesz, itt lesz. Aha, aha, aha. Aha, dobálgat. Találtam full. 4-es. Folt is van? Találtam full. Ectoplasma stain. Valaki begyújtott. Én voltam. 4-es. Fazma? Vagy mi fazma? Hát Ectoplasma stain az a neve, nem? Annak a fehér. 13 fok. Találtál olyan fehér gecit? Ah, itt van fenn. Akkor Ectoplasma stain, jó, az van, oké, jelöljétek be. Ezt el is dobom. Pakoljunk le. Várjál, mert valaki... Ki tette ezt Are you ide? friendly? Can you hear Hát de me? most... Give us some funds to Hungary to buy some new railroads. Szoboszlai or... I want some Soboszlai Dominic on my dick.
I want some Soboszlai Dominic in my pants. I'm very horny. Very... Megjelölt, geci, ez valami jelölős. Nincs csak kezembe hőmérő gyerekek. Hol van a hőmérő? Elloptad, de most tényleg. Tényleg ellopta? Tolvaj szellem. De itt ezt megnyom. Nama. Elvett. Igen. Te megnyom szebetővel. Várja, jelenik. Anyád de ronda. Jé. A hőmérőt. De mi? Ellopta Melyik a tényleg? tolvaj szellem? De a Nama. Ez itt el tudja lopni, ja. Nézd meg, itt Enjoy your meal. UV, De nem lopja, sima bazd lámpa, meg. és De nem lopott el El semmi. tudja. De De el nem, tudja, nem de még hőmérő. nem lopott. De akkor hol vált a hőmérő? Nem kezem? cigány ez! Eltűnt. Elloptam. Na most komolyan Ez mondom. Komolyan mondom, Ellopta. hol van a dickbe ez a köcsög taralani? Hol a Nem dickbe ellopta. van? Zsolti, köszönöm Megnézed, szépen a hogy 8 hónapot, hogy hol vannak a bit 100 000-re? Anyád, geci, mit csikoltott az a szar. Azt a Aha, és kurva. akkor elrak egy random szavát. Anyád, mit csikoltott az alert? What is your name? What is your genderity? A faszkúrok itt orosz geci. Mi a fasz van? Where are you? Show yourself, I'm horny. Szerintem már nincsen. Hallod, nézd, várjál, figyelj! Hőmérő. Hol bújtam el? Faragás! Orosz búvóhely technikái! Hol lehet az orosz? Nem láttam, megszűnt létezni. Így nézd, nézd. Hallod, láttok onnan? Andrew, mit csinálsz ott a falnál? Figyeld az Andrewt, milyen kísértetésen áll, és nézi azt az egyetlen egy cent... Keressük a érzét a hőmérőt. Nézi azt az egyetlen egy centit a házba. Andrew. Andrew. Tényleg ellopta a hőmérőt Keresem a amúgy? hőmérőt. Szerintem csak Tényleg, eldobta... nézd, itt Szerintem van, csak ott van, eldobta... Szerintem csak eldobta az Andrew. Hol Ezt van? is elraktam be. Itt van, most doldottam le ide. De az Andrew Ó, eldobta azt a Felvettem, szart. Ne viccelj. Mi tényleg Nem dobtam el. Felvette. Arra kezed. A családom. A rohasztult goblin geci. Ott van a hőmérő a földön. Én kölyök. Hopp, na mi van ilyenkor, geci fejűek? Na most mi van itt 20 fokot ír? Speak Kellemes. Itt most kellemes 20 fok van, holnap havazás várható, amúgy itt van 10 fok. Holnap havazás várható, mert fáj a jobb herém. Eső is várható, mert a bal is szokott. Itt 20 fok van, az ott van az előszobában, 100 fix info. Fix info. A szekrénybe mondod azt, hogy itt vagy bent, te hülye, Andrew-val, geci. Akarod nézni a hőmérőt, villám? Hey, speak. Speak. Megnézed a hőmérőt, villám? Nézd, itt van. Látod? ESG meg... És tényleg nem volt rajtunk Can you úgy. talk to me? Can you talk to me? Enjoy your meal! Még more British legyen? What is flying over there? Enjoy your meal! Hey, I am not playing. Enjoy your meal! Pedig itt cheatelni is próbál. Na Enjoy. várjál, Amúgy itt van. várjál. De nincsen semmi, bazd meg. Ledobom a hőmérő gecit az Andrewnak, mert ő szereti ezt a szart. Behozom a cuccokat, szopjátok le a faszomat. Szobd le a faszomat! Itt a Ouija board, várjál csak! Na most itt a tettek mezére lépek. Kérdezd meg, merre van? Where are you? Anyád, ezt sose láttam. Be... Várjál, B-A-C... K, back. Hátul. Back. Backroom. Backroom. Hát és az melyik bazd meg? Olyan! Mi az? Azt a kurva geci. De utána még írt valamit, de mit írt Anyád, de utána? megijedtem. Connect. Coming, azt írja, coming. Connector. Konnektor, de állj már le arra, ez Azt egy kurva írta. táblánál. Azt tényleg. Konnektor. Backroom connector. Jó, thank you for your information, very helpful. Szobla anyádat, te Thank you for faszopó doing szellem, it. geci, kiűzlek a kurva anyáddal együtt a házból, te csak fasz. Thank you for the industrial language. Thank you for the nothing, you bitch! Ne felejtsd el, úgy van a tripod kamera, hogy pont rosszul raktad le, Andrew.
Miért? Hát látszott a festmény, meg minden szar. De most onnan valaki eltrolkodta a festmény, geci. De miért? Nem. Hová lett a Így, festmény, igen, bazd meg? labdázik. Aha. Aha. Most itt Bementem a WC-be, csókolóztunk, na és megbasztam. Bementem a WC-be, csókolóztunk, volt egy lány, szerelmes volt belé. Bementem a WC-be, megbasztam. Speak. Speak to me. Aha! Ezt nem mondod? Andrew, te de miért állsz be a szekrénybe és nem futsz tovább? Te noob! Hát noob vagy! mindjárt F8 kvittelek. Ne F8 kvitelgessünk, mindig te halsz meg elsőnek, de amikor én halok meg elsőnek bezeg, akkor nem F8 kvitelgettek. De 10-ből 8 az meg. Ezt nézek közben a hülye ingatlanos még itt bujkál a sarokba egy keresztel a kezébe. De amúgy csináljanak már valamit a mai szellemeink is, hova menjünk? Ne szarjál! Ott az ESG, ott volt az ESG. Tényleg volt? Be is Ott jelölöm. van tényleg. De nem hisztek nekem, ez izé lesz, nem ak lesz. Tényleg ott van. Rajzoltassatok vele valamit, és akkor már ki is lehet pipálni. Hát jó, mert az 5-ös EMF! 4. Ja nem, Igen? 4. Nem, 4. De csak 4 hely. Draw something on the canvas! Speak. Amvas. Speak! Készíts át a speedboxol a kezébe a droid. Amvas. Draw something on the canvas. Nulla. Ő van, de amúgy ezt hiába rakjátok be. Ja de? Jó. Draw something on the canvas. Draw Mondjál, de megijedtem. Gyors amúgy. Draw canvas. Now. Nem, ez pont nem gyors, ez a szám. Ja, Ott a rajz, Rajzolt mondtam, is. bazd meg! nem Leírtam hisztek neki, nekem, hogy lepromptoltam és működött. Na maha. Na ma, java! mondtam, Geci. Ez egy Suzuki Samurai. Egy tolvaj, geci. ki ez a Nawasaki? Na, ezt most megbasztottak. Honnan jön? Elkapott valaki. De miért álltok? De hallod, amúgy elbújtok ilyen, de nem tudsz így elbújni előle. Gyerekek, amikor látja a szellem, hogy hová bújsz, azt nem fogja bekajálni. Jelöld be a namát amúgy, te balfasz, te meg. Ki van? Ki van? Na gyere, akkor megkeressük a izéket. Itt van az első szamurai kard. Katonát keresünk. Itt a patkány, meg a katonaj. Oda néz. Huá! Hücsá, hülyá! kell Jövök keresni. a Keanu Reeves a izéből. A Vekedliből. A Vekedli. Nálad van a kereszt? Akkor az, Nálam. mert akkor az legyen a kezedbe. Jó, gyere, és akkor erre kell mennünk. Káposztás Vekedlit szereted? Azt te tudod mi az, te barom. Nem tudom, hogy te... Jó. Ott egy katona. Ezt most raktam oda, te barom. Itt lenn. Ja? Itt egy patkánya, izé... A padlás... Hol vagyok? Ja, van. Anyád! Mi volt az a fej, te hülye? Bazd meg, ez az előző térképről követett idáig téged, orosz. Még egy egér. Gyere ide, De gyere. hol, bazd meg? Várjál, hánt, pussolj! Gyere a sarokba. Felétek megy. Bá. Védj meg! Engem kapja. Jó, de nyugi, Engem megette a keresztet, jó, nem para. Sietünk, orosz. Ez azt jelenti, hogy a következő hántnál végünk. Hol van még egy Találtam szamuráj két kard? egeret, Hol meg vannak? egy kardot. A padlásos részen. A padlás feljárónál van egy darab patkány, meg a padláson van egy patkány, meg egy kard is. Jó, és hol a bódé? Hé, bazd meg. Hogyha itt hántol menj le ki. minket, az nem para, mert itt le tudjuk izélni. Jobbra? Várjál, megvan a patkányszal. Ha itt hántol le, azt meg tudjuk oldani, le lehet loopoltatni ennél a szarnál. Másik irányba. Milyen másik irány? Hát itt van a padlás, a másik Hát oldal. hol? Miről beszél? Ja? Miről beszél? Ja? Balra. Ott van balra egyből a Szokjuk patkány, erre. a sarokba. Hogyha lehántol, akkor egyből kussolj el, orosz. Balra a sarokba, Megvan. meg fönt van egy patkány, meg egy kard. Megvan. Jó, menjünk. Hol kell venni a kardot? Mennyi Azt kard majd kell oda-vissza. Egy, ez volt az utolsó. még? Ja, meg festményeket kell majd Jó, várj, még vissza. várjuk meg a kövi hántot, öreg. Még nem menj be. Geci, ezt de meg akartam csinálni, most olyan rosszul hogy nem tudtam. Jó, ez kész. Aha.
A kardokat lerakjuk a hánt után, várjál, megpróbálom hántoltatni. Itt középen állj meg, itt a lépcsőhöz közel, és majd rohanj körbe. Most be vagyok, most befókuszoltam. Show yourself! Show yourself! Ah! Show yourself if you dare! Nyugi, nyugi, nyugi. Csak nem mi pánik, nézd, ott jön. Ja, nem is jön. Jó, kussolj, kussolj, kussoljunk. Most fog jönni. Anyád! Anyád, de gyors! Engem kerget. Hol van? Ah! Rossz irány. Baszd meg! Ez megbasz. Nem, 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 nem! Nem, nem! Hú, már nagyon közel van. Nem! Jó, eltűnt, gyere orosz, gyorsan, gyere, gyere! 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 Bodri! Gyere! És most befordult a Várj, szabad. most koncentrál. Ki volt karddal, geci, a izébe befordult. Tedd már el a fügykösödet. Olyan vagy, mint a kutya, akinek kim van a fasza, tudod? Rakjam. Rús. Ide középre ebbe. Jó. Most meg kell találnunk egy maszkot, egy oni maszkot, meg egy zsák szart. Gyere. Nem mondod, bassz. De. Még valamit, nem? Azt hiszem még valamit nem. Vagy még valami. Jaj, a hülye festményeket, de azt már leszarjuk. Inkább menjünk a kocsihoz, geci. Még van valami. Menjünk a kocsihoz, orosz. Hagyjuk a gecibe. Megvan a pénz, az miénk, majd elfelezzük. Nézzek ezt a balfasz kurva anyádat. Dehogy gatya, lelépek. Várjál, nyugi. Cselhez folyamodok, ott van középen a balfasz. Nézd! Én vagyok a Scoob! Várjál, Ouija boardot mondogatom neki közben. What is your name? Tell me your name! Tell me your... Tell me your name! What is your gender's neutrality here? What is your favorite word club vizé? Hol van? Eltűnt, mehetünk. Lehetünk, menjetek. Várjál, még hallom. A hunt effektet. What is your name? Most nem buktam rá. Most nem buktam rá. Menjünk. Yes, de jó volt. Hú. Ezt a két balfaszt. Kezdők. Kocsihoz gyere, Kezdők. nem is kell semmi. És mit kell Várjál. csinálni? Itt tudom én, figyelj, lövök már egy selfie-t, figyelj. Hoppá! Amúgy már csak festmények vannak. Jó, de amúgy az a baj, hogy lehántol ott a első részben, akkor meghalunk. Így legalább én még kapok valami pénzt. 2300. 82. Nem sok. Na mi legyen, valami ránézzünk sok. még a Fortnite-ra, vagy menjen még egy pálya? Én Nekem nincs letöltve a Fortnite. Na akkor menjünk nem még valahogy egyet. lefrissít. favorizálnám most. Jó, akkor menjünk, jelöljetek egy pályát, és akkor arra megyek. Rátok bízom a döntést. Gyere villám, Még jelölj be voltunk valamit. itt. Gyere villám, jelölj be valamit. Te, Úristen. te kis fasz. Cyclone Street? Kis levezetős, kis Cyclone Street. Farmá. Farmhouse is jó nekem. Menjen a Cyclone Street, azt jelölte a villám. A farmhouse-ja jelöltem Dick. Nem baj, a Cyclone Street-et jelölted. Menjen a Cyclone Street. Az olyan rég voltunk, és az ilyen kis chilles, ilyen kis klasszikus. Redizbe, orosz, légy szíves, jó? Redizbe, jó? Légy szíves, jó? Kell egy lámpa. Hozzok akkor fotókamerát, tripodot, kendült. Meg sledgehammer-t. Mert ide kell. Jó. Azt mondja, sledgehammer, candle, fotokamera, tripod, crucifix, termométer. Van minden. Indíthatom? Yeah! Mehet, hogyha úgy Na ezt érzik. most megcsináljuk, chat. Na várjál. Úgy érzik. Akkor most mert senki ne vegyen el semmit. Mutatom akkor itt mi lesz a rend. Itt rend a lelke mindennek. Hol van a sledgehammer? Első kérdésem. Hol van a kalapacs? Milyen nem raktam be? Itt van. Megvan? Ó, Itt Ja le. tényleg itt Itt van. van. Na figyelj! Aki nem tartja be a szabályokat, villám, az Darkusszal számolhat. Na megy. Darkusszal számolhat, jó? Szólok a Darkusznak, hogy nem jöttél ki az ügyemre. Nem jöttél ki az ügyemre. Revivés volt pedig. Gúnya Péter vagyok és egy névváltást szeretnék. És a faszi minden áldott nap 8 reportot ír.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Orosz az állítom, orosz állítom összeszarta magát. Karókártya. Barókártya? Cseréled a Cristiano Ronaldo-s Borussia Dortmundos kártyára? Cseréled a Cristiano 5-ös anyád! De gyorsan elkaptuk a kis faszopót! Hol lent? Vagy hol? Itt lent. Aha, Itt lent a bizony. nappaliba lent. Jó, pakoljunk is ki, pakolj ki! Oroszra meg itt romantikáztunk. What is your name? Speak to me, my friend. Vannak fultuk is. Du Schweizi? Da. Hol? Tényleg vannak Itt, fordítók? alatt. Ez az öreg. Van ektoplazma? Spiritbox nem Legyen az. lehet. 5-ös fingerprint. Íze. Na akkor fagy vagy... akkor- Csak SG fagy vagy SG. fingerprint lehet. Vagy mi? Várjál? Na, hát Fingerprintes SG, ja. Csak ez a kettő lehet. Jó van, akkor tedd a dolgodat, de itt hogy fog le fingerprintezni? Ja, várjál, kapcsolóval. Mindig legyen lekapcsolva a lámpa. Felkapcsoltam. De várjál, nem lekapcsolgatni szokta a szellem. De a szellem Valamelyik így, lekapcsolja a valamelyik lámpát. úgy. Turn Jól off, tettük, if you are here, turn off the lights. Ed Warren vagyok, és ez itt a Jackass. Show me the lights. Show me Mik the az a lights. födém, azt nézd milyen jól néz ki. Turn off Ilyen the szobát lights. akarok. Szóltam neki, hogy turn off the lights. Nem csinál semmit. Jó, akkor ESG lehet még. Ide rakom a szoba közepére, hogy menőbb legyen. Így. Jó. Én most behozom a tripod kamerát, kimegyek chillelni, megvan a sanity-m. Nem odaírt, hogy turn off the lights, te hülye, hanem a P betűt nyom meg, P betű, P. P betűbe tudsz neki voice commandokat adni, Így P. kicsukta be az ajtót. Amúgy ez nem én voltam, gyere csak ide. Ez most ő. Menj be belülre. Csuk be. Kapcsolgass a lámpát. Aha. Így kurva anyád, mit magyarázol? Hántól. Hogy elkezdett mozogni mindenki, geci. Jaj, de jó, jaj. gyereket hozzuk be. Gyereket hozzuk be? Milyen gyereket? Gyereket. Milyen gyereket hoztatok? A gyertyákat húzza. Gyereket. Majd el kell vele fújatni, meg ilyenek. Hát, ja. Mit nézed az agyízzéket? Hogy gyertyák. Szakértő vagy? Nem kell a Várjál. bomber. Én hozom, Nem itt van a szívem. papinál, itt van. Olyat rád, baszok te, passzopó, geci. Hallod, gyere ide, Andrew. Jaj, ne! Te ezt a geci. Messenger csoportért kapott, te passzopó. Mi van? Pentagram, komputerdata, és Halál időpontját meg kell megtalálni. találni az izével, azzal az ektoplazma keresővel, a... 1950-ben volt. Ajaj, köcsökódott az ajtó. Te vagy az Bozon? És mitől nyílt ki? Én. Bozon nyitotta. Gyere ide, Bozon, most olyat rád. Nézzük, basz meg. Na, Na most most leforgatjuk a pornófilmet, most Bozont letolja a nadrágját. Andrew ráugrik. én most ilyenkor putyítok? Rossz szatír izég, ez pornórendező. Jönnek a csoki eyes. Ilyenkor... De hogy pucsítasz ilyenkor? Nem. Mutasd csak így, így van. Dőj be előre. Na, a földet nézd. Azt nézem. Aha! Így! Ezt Kit kapott el? Teresó Bálint 5000 Hát, bitél, meg is hogy ne haltam kapnál admin? Na várjál nyugi, most csak a villámért kár, na, adjuk is a villám. komoly. Volt nálad valami értékes? Azt a Nem. rohadt teget, kilútolom a hulládat, jó? Jó. Na. De 9 De amúgy menjünk ki szerintem. Ezt lekapcsolom. De amúgy szerint... Bazd meg. Jaj, bocsánat. Most amúgy, ha ilyenre lettél volna Andrew, te most halott lennél. Véletlen elsütöttem a... Véletlen elsütöttem a sledgehammer-t. Na Nem várjátok... kaptatok ilyen effektet? Nem kaptam semmit. Nem voltam most a boltban. Ó, geci. Fingerprint vagy ESG? Ez melyik megjelölt legyen engem sem? szerintem. 10.000 bit, Geci, az most egész hiszem észre, szervert hogy rádruházzuk a a vizarcell lelem van. Az egész szerver 10.000 bitért megkapod.
Annyira árulom. Tényleg, Andrew, hülyébe 10 bitet, tiéd a szerver. Átadom. Az összes jogot, mindent. Szólok a Somának. A Somának szólok. Szólok Somán. Ja nem. Stand in the ASG or turn off the lights. Stand in the ASG or turn on the lights. Ide hallom, hogy rögsz a kocsiból, geci. Na várjál. Stand in the light or turn on the lights. Fiorentina szurkoló vagyok, jó napot. Turn on the lights. Azt a kurva, milyen képet lőttem rólad. Picurit, bazd Én mindig meg. elfejtem, ha nézem ezeket a szarokat, akkor nem hallottok. Ez Wraith lesz, nem? Mert? Agresszív lett a izére, a gyertyára. És azért baszta meg a villámot. Mi tényleg? Az lesz amúgy, jó. Aha, az lesz. Biztos? Én Igen. bízok bennetek, hogyha azt mondjátok. És ahol az új Az lenyom. lesz, az lesz. És hogyha többen vagyunk, akkor aktívabb. Vagy ez a másik szellem. Jó, én kijelöltem a Wraith-et, ti mondtátok. Már ki is jelölted? Ki? Már mint a szar úgy kijelöltem. Már mehet a bónusz objektív, ektoplazma izét keresse a falon az orosz. Vedd elő azt a kis izét. Orosz előveszi azt a kis izét. Eldobtam. Azt te dobd el, Geci. Amúgy gyere csak ide vissza, cseréljünk már egy-két dolgot. Gyere ide. Tedd le azt a keresztet, légy szíves. Így van, tökéletes. Vedd fel azt a kis fost. Itt a pentagramma, gyertek középre. De ne a kambaszt fogjad, te barom! Hanem azt a kis izét. Meg kell keresned a csávónak a... mit is? Várjál, mindjárt mondom. Találják az időpontját, nem? Azt hiszem igen, a falakon kell nézni, először menjünk majd föl. Hogy várjál, mi? Odaadjam neked a sledgehammer-t? Adod azt a szart. Nem kell. Biztos? Keresed akkor? Itt van. Jó, megvan az első. Oké, na menjünk csak. És akkor meg kell keresni, itt a sperma, jó? Halál beálltát kell keresni. Hogy ez nem itt van? Nem itt van. Azt hittem csibészbe kimész az ajtón. Nem itt van. Sőt, csak így el tudok és rátok zárok. Várjál. Hülye kurva anyját, de megijedtem. Igaz, számítógépet indítsátok, mert van egy olyan küldés itt. Hol van? Hol van az a... Itt az a... Íííí. Orosz van velem a szekrény, nem? De kin kéne demolólag észre? Ó, értem. Erre. Várja, bazd meg, a kereszt nincs a kezembe. Itt van lent. Most a csapatérbe vállalom. Gyere, itt vagyok, gyere! Ja, már eltűnt. Gyere, tedd a számba. Hol van? De hol van a... Ki ez? Még mindig él. Ja nem. De várjál, hallom a Hunt hangot. De mindegy, keressük a izét. Elindítottam a számítót. Jól tetted. Smito. Enkor? Itt van valami. Mi? Pepsi Cola, nyugi. Ajaj. Nem jött be a szekrénybe amúgy. De elégette a izét. Elégette a keresztet, gyerekek. Ez bejött a szekrénybe, elégette a De keresztet. az hogy jött be a kereszt? Belógott a feje, nem? Elégette a keresztet. Elégette a Nem, keresztet. te hajléktalan úgy fekszik itt a villam. Keresztet elégette. Menjünk lefele? Aha, az kell, már csak ott van, hát nem tudom. Halál beáltát keresem. Hát
Milyen beállta? Halál Beátát keresem. Halál Beáta, hol van? Amúgy ezen a pályán Halál ezt Beáta. sose találjuk meg, ezt a Halál Beátát. Nem lehet, hogy közel kell menni a falhoz, vagy valami? Ki? Halál Beáta. Halál Beáta. Mi volt ez a kis mellékhang amúgy? Ezt hallottátok? Aha, én hallottam. Ez nem azt jelenti, hogy valami... Ne Itt beszélj- el lett, ja, Ne de beszélj, lehet jönni. ne beszéljetek. Senki ne beszéljen. Halál Beáta, hol van a Beáta? Halál Beáta? De amúgy nem... Itt van egy óra, azon nem látni valamit, hogy azt tekergetni Itt az kell, van hogy mi a írva, faszom? hogy 4 óra lesz 3 perc múlva. De ő is. De sose volt. 4:22. Limbo! Limbo! Hol van? Limbo! Magyarul, limbo! Limba. Liba! Liba! Itt basszad ki a falat. Várjál, itt találtam. Ja. Amúgy ez nem itt lesz, Vilka? geci, ez a Vagy mi? Halál Beáta. Hol van a Halál Beáta, Sem fasz? ki fel. Mikor lesz csatornapontos kocsi meg Forti? A válasz mindkettőre egyszerű. Fogalmam sincs. Nem kell kiütni a falat itt? Hol? Hát ott azt hiszem ki És lehet ki? ütni, nem? Nem És- lehet, és nem ott ki? lehet kiütni amúgy. Itt a legvégén. Ott nem lehet kiütni, bazd meg! Miért? Mert azt a UV lámpával kell bejelölni, amelyiket ki kell ütni, és az itt van a folyosón. Nézzük, nem pisznek nekem. Szóljatok, én kiütöm. Szóljatok, én kiütöm, ezt kell majd kiütned itt, ezt. Most Ja, nem... tényleg az a következő. Már... Mi már lehet? De rossz Nem Minecraft, történik de semmi. rossz Miért nem Minecraft figura! Mert még nem tartunk ott a küldetésbe. De tök jó lesz, hogy most föl kell mennünk, bazd meg, és egyből le fog hántolni a folyosón, geci, és utána rohanhatok a faszomba. Honnan indul? Minden az izéből, konhából. Itt van valami, ez milyen Megjelent, fasz, ez megjelent. cédula? Megjelent az Találtam első. valami cédulát. Ja, azt adott keretje, geci. Tényleg megjelent a... Visszahozzuk a villámot. Megjelent az első. Tényleg, akkor az baj. Aha. Akkor rossz szellemet választottunk. Akkor ez kurvára nem, igen. Akkor menjünk ki a gecibe. Gratulálok orosz. Gratulálok orosz szellemet mondtam. választottál. Gratulálok orosz. De Én mondja, nem megyek ki, bazd meg, én meg fogom találni a Halál Beáltát, mert ez vicc kategória, hogy ez egy... Kusszajá! De rossz a szellem. Nem tudjuk Mert megváltoztatni. ad pénzt, bazd meg! De ezt nem hiszem el, geci, hát hol van? Jó, menjünk a faszomba. Kell a polgármestert is kiütöm. Hát most mi van abban? Csiga ilyesmi. Hát, geci. Ez kurva jó volt ez a pálya. Az meg a... Szép. Egy olyat, ahol forgatni kell ezt a gecit. Skult. Melyik az? Mondtam, hogy urai, nem üttetek meg. Ja, persze, Jurei, soha többet nem fogunk rád hallgatni. Ez volt az első és utolsó alkalom. Ja, ez... Ez volt az első és Hol utolsó van alkalom. Geci? Andrew, mostantól te maradj csöndbe, hogy szellemválasztásra van szó, jó? Köszi. Andrew, mostantól fogva a szádat, jó? Hanyas szintű, Akkor 11. mennyi? Menjünk a Skullra? Én adnám, én azt szerettem, az egyik kedvenc pályán. Legyen hát. Donációt küldök, kapok szervertúrát? Mi az, hogy? Hogy ne kapnál? Az egész halad, a izét is megkapod a villámot. Segbe, szájba baszkodhatod, ahol akarod. Azt a kurva. Imádja amúgy, az összes létező testnyílásába belerakhatod a kis farkadat, Gongergő. Na. Készen Van állunk? minden. Redis. Andrewt kéred, őt is megbaszhatod. Vagyok bárkire. Vagyok bárkire. Milyen fényképező állványos kamera. Van minden. Tripod is, Érted. tudunk filmet is forgat. Ki az a sunyi, aki berakott kétszer ETP-t? Én. Én? Kettőt. Ki az a két ember, akinek kell majd orosz? Neveket? Hát Elnézést, ő. Természetesen én is Ki- orosz. Orosz és én. kiszállunk a harcra. Én már amúgy rögtön itt a kocsiba el is veszek egyet. Ha küld a donációt, azt hiszem van alert, aha.
Be van állítva rá, de nem Ez az. vagyok benne biztos, mert múltkor sokat bugolt. De azt hiszem van annak is külön. A bitnek van 100 Ja, fölött ezt bármilyen tudtam, ezt hangot a pályát. beolvas, De mi hülye, ez a legjobb? Mondd. meg Halljuk már. Nem voltam rajta. Nekem ez a Ez egy kedvenc. szar. a nekem donate nem. szaron is van. Egyszer, de hogy nem kell, hagyjad már, egyszerűen nincs, hogy nem köszönöm meg, akkor biztos, hogy nem láttam. Nincs sok egyéb. 4 éve, vagy mennyi? Jumpscare. 3 éve streamelek lassan, mindig megköszöntem. Ha nem köszöntem meg, akkor fix nem láttam, olyan nincs, hogy nem köszönöm meg. Anyát kicsáját, geci. Mászott a gongergő, bazd meg a plafonon. Mi ez a construction site itt? Azt a kurva. Mi volt itt a construction site itt hír? Há? Gyere, Scoob! Azért milyen zarar idő van, betört ablakok, meg minden, az 20 fok van. Hol ment? Ott azt hogy nem lehet kinyitni. Hoppá, hogy jöttünk fel, egy kicsit lejjebb lett a hőmérséklet. Itt googoltam az ajtóban. Á! Infantilis poénok. Hol vagyok? Menjünk be a satu szobába. Hol van? Eltűnt. Dajé, dajé, dajé! Na menjünk. Mi nem lehet a konnektorban? Hol az orosz? Hol az orosz? Te látod hol van? Andrew, hol az orosz? Nem látod látom, hol van? Alig lehet észrevenni. Ja, itt van. Basszus a francba! Mit keresel itt? Hát nem láttam, hogy itt vagy. Itt vagyunk. Hú, basszus! Hol? Lent van. Lent van valahol, csak mondom. Honnan veszed? Világtalán. Mert láncol lehetett valami hamlukat. Geci. Hoppá! 12 fok. Hoppá! Hoppá! 12. 12 fok! Hoppá! 12. Hoppá! Itt egy palánta. Hol vagyok? Most Mi az keressetek jó? meg, keressetek meg! Anyád, ötös! Ah, itt meg is érkez. 5-ös. Mondtam én. Mondtam, lent van, mi faszi? Lent van, mi Vélánta Legkomolyabb. szakértő, te! Legkomolyabb Te vadász anyád, vagyok. várj, ja? Kurva, szaszom, az a lehet. Hú, geci, mit 10 sziszek, te fok hülye? környékén járunk. What is your name and nationality and the favorite football club-e? Hagyjad már magad, az milyen Miked, nyár. lehúzta a WC-t? Nem, hanem a hülye orosz csinálja ezt Ez egy amúgy. szart. Akkor hát szart az Szart orosz a egy. szájába, hogy lehúzta a WC-t. Hülye hangok van. Hol vagyunk? Hol vagyunk? Keressetek meg! Hol vagyok, villám? Keresd meg! What is your name? Merre vagy? Scooby-Doo, merre vagy? Rajzolt a kanvasra egyébként, és senki nem vette észre. Scooby-Dooby-Doo, where are you? Rajzolt kanvaszra, gyerekek. Í. Mondjad így. Sávó learatta a babérokat kétszer. Rajzolt a kanvaszra, gyertek! Jó, akkor csak izé lehet, Spiritbox lehet, meg mit tudom én mi, várjál? Háromféle lehet. Fingerprint, freezing és Spiritbox. Csávók, ez vagy behajtotta a babé. Hol van a geci, ez a hülye? Hová lehetett? Mi a fasz? Kilóg a kezed az ajtón, te hülye! Kilóg a... Három. What is your Léptünk a gender? fagyoshoz. Mindjárt fagyos lesz, hello. What is your freezing nationality here? 2-3 fokokat mutat. Ó, rajzolt Mindjárt a kanvasos srácok. Double kill. Na legyen már fagyos faszom. Legyen már fagyos faszom. Most Hogy hívják a... Túl kéne már élni, nem? Ez... A fagyos van, fagyos! Fagyos, ott a fagyos, ott a fagyos. Fagyos! Fagyos frici, azt tudjátok mi? Ki az a fagy? Ez egy mare. Mari. Miért? Mari. Jó, akkor most szobrokat kell keresni, egy Mari. Mi Nekem so... láttatok mi az a fagyos frici? Vagy valaki tudja? A Mari. Ki az? Menj már hülyesé ezekkel a kommunista rajzfilmekkel, fagyos frici. De az nem... 50-es években valami kommunista atomanti, Most miért jöttünk ide? vörös mert keressük a szobrokat, bazd meg az ilyeneket.
Azt a kurva. Hol az orosz? Hol vagy? Hol kivette az ablakon? Hol vagy, vagy itt vagy? Jaj, ú, de jó! Hol van? Hol vagyok? Itt vagyok! A francból nem gondoltam volna, hogy itt vagy. Na várjál, nézzük meg itt. Hoppa, lépd el a szobor. Leugorjunk? Hol van? Hová tűnt? Itt volt egy szobor. Ez mi? Nem tudom, de itt van van. még egy. Hú, de nagyon onról vagy, onról vagy, onról vagy. Úgyis felhalsz meg elsőnek, Andrew, hiába vagy lelkes. Az biztos. Itt nincs semmi. Miért csuktad be ránk az ajtót? Mire készülsz? Are you here? Are you here? Anyád, behind you. Ott a izé úgy. Hol vagy? Merre? Merre vagy, Scooby? Anyád! Osszó, Jó, kurva. azt láttam. Jó, menjünk innen, Scoob. Lekapcsoltad a lámpát? Le, aha. Hol van? Kotomba bele, úgy az orszonban tudom meg. Milyen kotonba húgyoztok bele ott lenn? Vágtad? Hajba húgyozom a villámot. Tényleg abba bele lehet menni nyúlik, nem? 300 dollárért. Mutassátok már meg, hogy milyen, hogyha küld valaki 300 dollárt. Új értesítést állítottam be. Hú, bazzeg, beállítottam új értesítéseket, valaki ugyan 1500 dollárnál kapcsol be. Geci. Miért csak ketten vagyunk itt, a többiek nem is csinálnak semmit. De hol vannak a izék, a szobrox? Valamit benyomtak, hallom. Valami be lett nyomva. Aha. Hol vagyok? Hol vagy orosz? Nem hantó? Nem, amúgy nem. Ott van oroszul a izé, periódusos rendszer. Tényleg. Tak, hidrogénbomba. Tak, bomba, hidrogéno. Hol vannak a többiek? Nem tudom. De amúgy nem kéne már itt lenni a szobroknak? A Robloxoknak? Amúgy nem nagyon hántol ez a szellem, ez jó arc. Hántol, dehogy hántol. De hol vannak, geci? Nem is hántol. Anyád, mi a fasz? Anyját. Ezt sose csináltam. Na mi van, én már 3 szobrot találtam. Hát még egyet se. Ez kié volt? Ez egy gyerek. Még egyet se. Hát geci. Hol van? Mi már pentagramot is kiraktuk. Oj, bazd meg, hol vagyok? Jó, meg van a másik is, a szobros is. Jó, és Na. ezt hogy kell megcsinálni a izét, ezt a küldetést? Még a villám megvágja a el kell kezét. fújnia. El kell fújnia, bárj, hozom is be, gyertyán. Mi? Már itt van nálam. Ja? Gyertyát kell fújnia. Igen. Aha. Igen, fújd le a gyertyámat. Hol az orosz? Hol lehet? Hol a francba lehet? Merre volt a szellem? Hol van az orosz? Hol bujkálsz? Hol bujkálsz? Hol bujkálsz? Hol volt a szellem? Szarok egy. Hol bujkálsz? Hol vagy? Hol vagy? Szarok egy. Hol vagy? Itt vagyok. Hol vagy? Jaj, itt vagy! Na, hol vagy? Ah, Na mit kell geci. keresni? Mit tudom én, bazzeg, én csak megyek. Na most mit kell csinálnia? El kell fújni a gyertyát. Hopp, na hol vagyok? Na most mi van? Hol vagyunk? Mint a kámfor. Hol lehetek? Merre lehet? Itt vagyok! Itt vagyok! Ki ment? Ki ment? De mi ment ki? Ki ment a szellem? Hol lehet? Geci.
Kiment De a megvan szemem? előtted, nem? Mikor a hülye gyerek elbújik valahova, és így Igen. kurvára látszol, és így hol lehet, hol vagy, elő kell adni magad, hogy a kis passzopó jól érezze magát. Mennyi harag volt ebbe? A kis köcsög jól érezze magát. Hol vagyok? Ott vagyok, fönn a kosár. Azt nem lehet leszedni, geci? Figyeld, itt az új csoport. Add csak ide azt, fiam. De az már nem kell, az. De kell, akarok tőle kérdezni dolgokat. Ti addig csináljátok a Nem, dolgokat, Sanity. Scoob. De hogy megy le? Melyik a szobája? Meg van szó. Melyik volt a szobája? Chat, nem emlékeztek, hogy melyik volt a szobája? Hátlom a tektúrálni Luigi Bor, geci. Melyik volt a szobája, geci? Nem emlékszel? Nem. Elmesen nem. Ez? Itt. Ja? Nem, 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 erre. Ja, próbálod vele fújatni? Elfújta, Jó, kész, hallom. kész, kész. Jó, menjetek. What is your name? What is your name? Where are you? Aha! Azt mondtál. De úgyse kap el a szekrénybe. Perfekt. Egy csomó szekrény bújjál. Így a csirkelábak most. Hú, geci amúgy. Majdnem kinyírtam magunkt. Hú, ez jó duhos. Ez jó duhos. Jó duhos. Így, az itt bent talán bejáratnál valami. Vége. Hol vagyok? Ki miatt indult el a hánt, hülye orosz? A Luigi bordoddal. Na várják, hogy kell megcsinálni a primary objective-et? Hogy kell megcsinálni a... Hol kell... Anyád, mi a... Hogy kell megcsinálni a primary objective-et? De most meghalt, vagy mi? Nem tudom, amikor nyitva az ajtó. Nincsen hánt, geci. Csak a orosz itt hörög fönn. Nem, most nem én voltam. De amúgy nem hántól. De nem csináljuk meg a főküldetés, bazd meg. Nem, megcsináljuk. Hát akkor itt vagyunk fő, nem mehet? De hogy kell? Hogy kell megcsinálni a izét, főküldetést? Keresztárnyéket fel kell bevetíteni. De kire? Itt arra szarra. Majd És a ez múltra. hogy kell? Te tudod, hogy kell, villám? Vágom, aha. Mert akkor én feláldozom, akkor orosz, gyere, add ide azt a keresztet, és mutatok neked valamit. Gyere! Készüljetek, jó? De ezt csak simán tekergetni kell. Jó, ide fel kell hozzá áldozni egy embert, és most megyek, feláldozom magam. Én nem megyek. Gyere, de én feláldozom magam, gyere, csak nálam kell legyen a keresztnek. Ez jó lesz. Gyere. Készen álltok? Mehetsz, úgy van. Jó, orosz, gyere ide és nyomj egyet itt. Áldozz föl engem, Előttálltok, áldozz föl engem. Áldozz föl. Ez az orosz, jó. Meg kell, Király. hogy állítsam. Na állítsd, itt van. Hát ott, tekerjed. De nem lehet tekerni. Miért? Mert nem. Most. Na majd mindjárt. Teker. Jó orosz, jó vagy, nagyon jól áldozom magam. Ez az. Teker. Ez az, forgolódjál, hogy így, ez az. Tekerjed már. Ez az, tekerjétek. Jaj, elment a hangom, tekerjél. Lassan állíts meg, lassan várjál. Jó, még egy picit. Picit még. Jó. Megvan, tesó, megvan! Öreg, amúgy. Egyszer nem is kell ide a vari, bazd meg, ezt a tímet amúgy, ez professzionális. Kiűzte a villám a gecibe, mehetünk. Feláldoztam magam a csapatért, jó van. Mondtam, hogy ez a legjobb pálya. Jaj, geci az a pályán. Itt Hát tiltsátok mindenki tudja, ki a hogy faszom. Ez szar volt. Tiltsátok ki a faszomot. Egy piros szar. Azt mit kukol? A kurva anyára! Na de most nem happy mindenki. Na várjál, Pénzeket hazavisszük, hadd nézzem minden. meg, hogy azt szakértsem meg, hogy itt mi van.
A Jézus Krisztus nevében. Bejöttem oldalról a képbe egy keresztel. Várjál, nézed így csőlátásban azt a szart, és figyelj. De oda a monitorra nézzél. A Jézus Krisztus nevében. És a ruhám is timmel, ilyen fehér hittérítő vagyok. Fontos, hogy fehér. Fehér hittérítő vagyok. Ez az! Fehér! 6000 mondtam. Azt a kurva... Bazzeg, ennyi pénzt nem láttam még összesen, mióta játszom ezzel a játékkal. 16 ezeren van, és 30-as szintű vagy. Állj be, képből tarack Torzon Wars. De csak viccelek, beállt, bazd meg ide egy hangyaboly elém, gec, nem láttam a képben. Mit ugasz, Bodri? A kurva anyádat neked is most már. Ezért most leváltam egy teknősre. Merje? Hol van? Hol a teknő? Mit ugatsz te? Azt nem lehet simogatni, de egyébként Na az most így itt üzlet. leváltottam a Bodrit, mert nem Ott fogtam jön. el a Ki ez a pofáját. teknős? Itt van, ez Figyelj, az mekkora izé, pillanat. ez az orosz. Figyelj, közben mit csinálsz a barom? Vettem egy tyúkot. De azt nem tudod itt lerakni, te hülye. Mi lehet tyúkot? 6200 a tyúk, te hülye. Hát annyit nem költök Igen. ilyenekre. Aha. Ott közben, Hogy kell tyúkot ott közben a David Beckham hátulod focizik, nézd. Mi a film? Nézd meg a izét, Suárez-t ott nyom. Nézd meg az Oliver Kahnt, hogy focizik. De a teknős is beszállt. Nézd meg a Schweinsteigert, hogy rúgja a labdát. Na orosz, mutasd meg, hogy kell dekázni 3-at egymás után. Ez Ja, igen, teknős a labda után tiszta megy. szoboszlai vagy, bazd meg. Tiszta szobolai vagy. Szobolai. Szoposzlaj. Tiszta Kerkez Milósé vagy. Ki lehet nyitni a hűtőt. Amúgy a Kerkez Milosnak annyira nem megy a foci, nem ott a izébe. A Liverpoolba, mint a Nem szoboszlainak. Nem rossz amúgy. Nem rossz amúgy? A Én nem Szoboszlai szoktam. most a legjobb. Nem szoktam követni. Bazdmeg, az oda bebogoltottuk bekerül. a focilabdát, GG. Na jó van, köszönöm szépen a játékot, barátaim. Ma is megmutattam, hogy én voltam a csapat legjobbja, és Köszi eszek. szépen. Ja. Szívesen a persze. carry, srácok, szívesen a pénz, folyt köv valamelyik nap. Nincs mit srácok. Holnap után valószínűleg. A viszontlátás. Hétfőn sose stream. Hétfőn sose stream. De holnap vasárnap van. Nem. Holnap hétfő van te. Holnap hétfő van, te Én ma hülye. vasárnap. Ja tényleg hétfő van, Vasárnap van, holnap már hétfőtek is. Gecibe. Holnap Tényleg, vasárnap Geci. hétfő. Te kis Geci. Jó, csak ketten vagyok. Na jó van, csak 2 faszom. DJ töltött Lehet, szívű hogy voltam. karakter Sziasztok, sketch kretének. Geci, az elköszönés. Hallottátok? DJ töltött szívű voltam. Sziasztok, kretének. Geci. DJ töltött szívű. Sziasztok, kretének. Na jól van, barátaim. Most már nem várunk tovább Teresó Báni 400 000 bites donétjére. Elköszönök tőletek, testvéreim. Kibaszott kurva jó éjszakát kívánok mindenkinek. Sazamusznak, Dave-nek, Chucky-nak, Andrewnak, Zikónak, Dominiknak, Varinak, Gongerőnek, Sziszuszinak, Normálnak, Sadamusznak, Balázsnak, Bátornak, Csegódnak, Cipának, Eriknek, Hofinak, Hubernek, Juken, Kispenta, Senki, Shouko, Speedy, Takaroly, Tresóán, Gyuri, Zoli, Zsoltinak. És jó éjszakát kívánok, barátaim. Találkozunk holnap után. És ja, köszönöm szépen a biteket, szobokat, donációkat, és nem annyit tiszteletre a figyelmeteket és a követéseket. K.O. László.